padra szól. De úgy fogod, hogy a... Menj lassan. Na, Kriszti megmutatja, hogyan kell fogni. Így tudod, így az örökbe. Összekötött a másik dolgot a Jó? A kis... Na, hogy megy? Hát ez jó. Ez a másik mennyire? De följöttek a Nordikhoz, a Barni, vagy a Bálin. És a Barni ugye utána. Hát én is följöttem, és akkor rákérdezett a tomborára. Ja, meg Hogy honnan tudja, nem tudom, és akkor mondom, hát, hogy itt van ebben a szobában. És akkor bejöttünk, mondtam, hogy nem bántjuk, majd a Kriszti megjön.